legutóbbi alkalommal a férfias hormonállapot felvázolását beszéltük meg, hogy ezen a klubfoglalkozáson az kerüljön sorra, ha már elmúlt alkalommal a nőit áttekintettük. Egy van. De a József. Igen, más nem jött, de nem baj, van nekünk saját tapasztalatunk, van esetleg gyerekünk, férjünk, apukánk, szomszédunk, munkatársunk, akik esetleg egy kicsit át is értékelhetünk azután, hogy rálátunk biológikusan arra, hogy is működik. Ezen alkalommal is segítségül hívtam egy nagyon jó könyvet, a Férfiak című könyvet, Louann Wissenden amerikai pszichiáter munkáját. Előbb írta meg évekkel korábban a női agyról szólót, és mint nőmozgalmi aktivista azt tartotta fontosnak, amikor orvostanhallgató volt, hogy végre a nőről is lehessen hallani, mert hogy nőről kísérletek nem nagyon születtek, amikor ő az egyetemi éveit töltötte, és hát ezen csodálkozott is. Azt mondták a professzorai, hogy azért nem, mert az megbízhatatlan, annak a hormonállapota változik, és ez valóban így van, rendkívül érzékenyen reagál a hormonváltozásokra a női szervezet. Ezt tekintettük át a múlt alkalommal, amennyire lehetett, kicsit azért bőrére eresztve, mert 1 óra hossza előadás, meg még úgy beszélgetés által 2 óra hossza lett, amit összeraktunk videóba. A mai alkalommal pedig akkor nézzük meg az egyensúly, az egység kedvéért férfias hormonállapotot. Amikor azt mondom, hogy egyensúly, akkor abban ott van az, hogy egy, meg ott van az egységben is. És valójában én személy szerint, még mielőtt a biológikával foglalkoztam volna, valószínűleg pont ezért sodródtam ebbe az irányba, már hittem, hogy kell, hogy legyen valamilyen egyensúly. Bizonyára neveltetés által hisz az ember ilyenben, és nem billen meg olyan helyzetekben, amikor el akarják hitetni vele, hogy csak a gonosz létezik, vagy csak a jó, hanem azt gondolom, hogy valahogy olyan pepita, vagy szürke, vagy valami hasonló dologról kell gondolkodnunk. És ha még azt is mondjuk hozzá, egy természet, mint egyensúlyteremtő, tehát hogyha a természetből indulok ki, akkor meg pláne látom magam előtt az univerzumot, aminek van egy szabálya, egy egysége, és a természet, tehát a tér szó benne is van. A tér és az egység, ezek úgy valahogy valamilyen harmóniáról szól számunkra, és a fizika tanulmányainkból ismerhetjük azt, hogy bizony kell, hogy egy kiegyenlítődés, ott van az egyenlítődés, az egységgé alakulás megtörténjen. Ha csak azt mondom, hogy kilendítem az ingát, nem fog megállni, hanem másik irányba is annyit lendül. És ez a folyamat egy középponthoz képest ingadozik, tehát a mérleg nyelvéhez képest. Vagy ha a mérleget veszem alapul, akkor ugye ott van 2 tálca is, és a nyelv próbálja megmutatni nekem az egyensúlyt. Úgy tudok lemérni valamit, hogy a másikba pont annyit teszek, és akkor a mérleg nyelve középen áll. Tehát valamilyen kiegyenlítődésre, egységességre törekvés létezik, és ezt mi nagyon jól használjuk a hétköznapjainkban. Próbáltam vizuálisan elképzelni, hogy akkor hogy van ez hogy tudnám ezt ábrázolni, és eszembe jutott, hogy a Kreszben van nekünk egy táblán, a sarkon, az utca sarkon az a hegyére állított 3-szög, ami pontosan erről a harmóniáról, hármasságról szól, hogy bizony akkor kényesen ügyelek egy egyensúlyra, egy biztonságra, hogyha most meg fogok állni és szétnézek, ugye? Tehát figyelmeztet engem arra, hogy hoppá, itt könnyen lehet baj, kibillenhet, hogyha a 2 felső ponton
megbillent. Mi lehetne a két felső pont, és mi lehet az alsó pont? Ez véleményem szerint, arra gondoltam, hogy képletesen az egyik a maga a test, ami szenved ilyen-olyan elváltozásoktól, na de hát, hogy mitől szenved, mi az, ami kibillenti ezt a háromszöget, az mi az új medicina irányából tudjuk, hogy az érzelmek lesznek azok. Hiszen ha most én nem csinálok semmit, csak fekszem, éjszaka alszom például, akkor általában nem történik velem különösebben semmi. Ha mégis a Hammer doktor által megnevezett 5%-nyi dolog, hogy mondjuk tűzvész keletkezik, vagy árvíz, vagy felrobban valami, tehát hogy valami külső körülmény történjen, ahhoz azért rendkívüli helyzetnek kell lenni. Ez nem jellemző. Hanem álmodhatok én olyat, ami aztán fölébreszt, és egész hosszan zaklatottá tesz. De hát nem ez a jellemző, hogy egyfolytában alszunk, és akkor csak ennyi dolgunk van, hanem bizony az úgynevezett szimpatikotóniás működésünk, tehát a napközbeni stresszt elviselő működésünk az, ami helyzetekbe hoz minket. És ott megint csak kevés az, hogy, vagy ritka, gondolom én, az, hogy most olyan különösebb balesetet szenvedjünk el, vagy mérgezés érjen minket. Tehát általában azért normál működésben, ahogy éljük az életünket, az nem az az 5% a legfőbb jellemző, hanem bizony marad még 95, amikor interakcióba kerülök valakivel, és akkor ő nem úgy szól. Vagy rendszeresen találkozom vele, és már előre készülök, vagy váratlanul hirtelen történik velem mindaz, ami kibillent. Szóval meggyőződésem az, amit Hammer doktor is tanít, és a Servatlaszból Barnai Robertótól pedig megtanultam, hogy a lelkiség rendkívüli módon döntően jelen van ezen a bolygón, és teszi a dolgát. És az ilyen-olyan félelmeinkkel ki tud minket billenteni. Hogyha azt mondom, hogy ugye külső hatások, meg belső környezet, akkor erre figyelemmel van az élő szervezet, a test, mondjuk az emberi test. Van egy úgynevezett központi idegrendszer, amely figyel a külső és a belső harmóniára, hogy ez jól működjön. Elindít, vagy leállít folyamatokat, és ugye ennek két része van, az agy és a gerincvelő, és ez olyan hatással van, hogy a szervezet egészét befolyásolja, az ősi agy viselkedést vagy működést is, a mirigyes működést is befolyásolja, tehát a hormonrendszerünkre is hatással van. Az egy ősi módon lassabb tevékenységgel befolyásolja a szervezetünk külső és belső harmóniáját, míg a frissebb, újabb, tehát fejlődés történetben újabb keletű új agyunk, és azon belül, vagy azon túl a kéregállomány, az gyorsabban indít el folyamatokat, és segít abban, hogy túl legyünk helyzeteken. Miért fontos ez? Mindjárt összehozom, hogy mit akarok ebből kihozni. Azért, mert ahogy itt az ismertetőben egy picit rátekintettünk az 5 természettörvény, és azon belül is a harmadik természettörvényre, ahol a rendszer megmutatja az összefüggést avval kapcsolatban, hogy milyen szövettípus érintett, milyen agyi vezérlés kapcsolódik hozzá, milyen konfliktustípus az, amelyik beindítja, és egyáltalán amikor helyreállításra kerül a sor, akkor majd melyek lesznek azok a mikroorganizmusok, akik közreműködnek a gyógyulásunk érdekében. Szóval, hogyha most mi a kéregállományra nézünk, és ott ráadásul 2 agyféltekéről beszélünk,
és annak a működését is egybevesszük, akkor már múlt alkalommal itt felhasználtuk a helyiségben található ábrákat, és ez a 2 pont a 2 agyféltekét célozza itt meg. A jobb agyféltekénk az, amelyik a hangulatokat, a színeket, érzés, élmény, átélés, a többit olvashatjuk, hogy mi minden befolyásoló tényező van abban, művészetek, tehát egyáltalán a térnek a befogása a célja, míg a másik analizálja, részletekre bontja, és hát ott található a logika, ott található a nyelvnek az az egysége, amiből összerakjuk a gondolatainkat. A gondolkodás, a fogalmak, a logika. És a 2-nek együtt kell működni ahhoz, hogy túléljük a napjainkat, tehát a stresszeinket túléljük. Elnevezhetjük mi ezt női meg férfi agyféltekének, ahogyan a kineziológia teszi, de talán praktikusabb, hogyha inkább a biológikus megközelítésből fogunk hozzá. Méghozzá Hamel doktor után egy bizonyos agyterületet fogunk ma megvizsgálni. Az agyalappal párhuzamosan egy hegyes szöget alapul véve, körülbelül ebben a vonalban, hogyha egy metszetet készítünk, akkor, és belenézünk ebbe a metszetbe, akkor úgynevezett Hameri gócokat fedezhetünk fel, akkor, hogyha valakinek ott már vannak becsapódásai, sebhelyei, megélt különböző élethelyzeteket. Ezek a területek rajzolódnak ki. Az elmúlt alkalommal, most ez az ábra mindenkire vonatkozik, aki, tehát minden emberi lényre vonatkozik. A múlt alkalommal belebonyolódtunk picikét a bal meg a jobb kezesség témájába. Arra mondottam, hogy a nagykönyv szerint az a legegyszerűbb, hogyha most a jobb szerint itt magyarázom el. És most ennek alapján, hogyha én jobbkezes nőt veszek alapul, az ő hormonállapotait ide a bal agyféltekébe tudom felsorakoztatni, és bizony akkor egy jobbkezes nőnél nőies hormonállapotban azokat a Hameri gócokat, reléközpontokat, vezérlőegységeket látom, amelyeket itt felsorakoztattam, míg nem a másik oldal, a jobb oldal, jobbkezes férfi esetében egészen más központokat érint. Már ebben is különbözünk, de harmóniába kell valahogy ezt hozni. Jó. A kéregállomány nem csak így tagozódik, hogy bal és jobb oldal, meg hogy női hormonbefolyásoltság és férfi, hanem tagozódik úgy is, hogy a homloktól a tarkóig jutva szinte az információ haladás irányát fel tudjuk sorakoztatni. Szemből homlok egyenest érkezik egy veszély, amit felismerek. Ezt a nő is, meg a férfi is felismeri, és valahogy reagál rá. A veszély az nyilván a jövőből, a szemből érkező dolgot jelenti, és az első egységem a jövőből érkező dolgokra fog reagálni. Ehhez mérten a tarkómba már a múlt dolgai fognak valahogy rögzülni, és a tapasztalataimat onnan fogom előszedni, sőt, hogyha innen haladok, akkor azt is meg kellene látnunk, hogy bizony van itt egy vékony sáv, egy elég vékony sáv, egy pán, ami a kéregállományban a mozgást vezérli, és ez a mozgás gyors kell, hogy legyen, nyilván azért olyan vékony ez a sáv, hogy hatékonyan tudjak elmozdulni egy vészhelyzetből. Aztán, ahogy haladunk tovább, tehát ez volt az a sáv, körülbelül, ahogy haladunk tovább,
van egy olyan mező, ami feldolgozza mindazt, hogy mi történt. Még mindig inkább a jelenhez tartozó egységekről. Aztán egy jó nagy terület arról szól, hogy bizony-bizony én elkezdek rajta gondolkodni. És akkor már a múlt dolgait szedegetem elő. Tehát a jövőtől a jelenen át egészen a múltig haladunk a folyamatokba, és ez fog tükröződni esetleg azokon a pontokon, amiket itt most felsorakoztatunk. Így jó. Ezeket a Hamer doktor által megállapított hámeri gócokat speciális névvel nevezte el, azt mondta, hogy ezek a nemi és a nemiséggel és a birtokossággal kapcsolatos zónák. Amikor tanfolyamon ezt tanuljuk, ezt ugye a vége felé szoktuk már az utolsó időszakban, ez a legösszetettebb folyamatokra világít rá, ahhoz mértem, hogy mondjuk milyen egyszerűen tud egy távcsatornába keletkezett mirigyes szövet reagálni arra, hogy valami nagyon be akar szerezni az ember, vagy arra, hogy mocskos és szabadulnék tőle, tehát ott nyilván egyszerű megérteni, hogy miről van szó. Ez egy picit összetettebb, nem véletlen alakult ki. A társadalom fejlődésével, illetve hát nem csak az emberi, hanem egyáltalán az állati hierarchia épülésével párhuzamosan kialakult az igény nyilvánvalóan, mert mi azt mondjuk az új medicinában, hogy a funkció szüli a szervet, különben nem lenne szövetszaporulat, meg nem lenne olyan, ami indokolná a szövetek változását. Tehát, hogyha ez így van, akkor a legbonyolultabb agyterületünk, a kéregállomány lesz az, ami a társadalmi viszonyainkat, az emberi kapcsolódásainkat, az érintkezéseinket, vagy éppen az elhatárolódásainkat testesíti meg. És ennek megfelelően egy bizonyos időszakra kihegyezve az aktív, nemünknek megfelelő aktív hormonállapotunkra próbálom elmagyarázni mindazt, ami itt érdekes lehet. Szóval azt már ugye akkor tisztáztuk, hogy ez itt egy metszet, azt is, hogy a homloktól a tarkóig haladva bizony-bizony egyre tudunk mélyíteni a dolgon, és tudunk morcogni, és jó nagy területünk van arra, hogy mi ezen gondolkodjunk, hogy mi az, ami történt velünk, meg hogy is volt, meg miért is csinálta a másik. Hát azt javaslom, hogy most akkor egy picit innen a nemi birtok zónából kilépek, aztán majd visszajövök, majd nézzük át, hogy a férfiak esetében hogyan fest egy életciklus, hogyan változnak az élet során a hormonális hatások, meg azt is megnézzük, hogy egyáltalán melyik hormon mit csinál, meg hogy körülbelül milyen agytájékokat találunk a férfinál. Ehhez papírt fogok röviden használni, hogy ne eresszem végére. Van nekem egy ilyen rajzom, hát egy kicsit könnyít a megértésben. Na, az élet első 6 hete, a magzatélét első 6 hete nem különbözik se a fiú, se a lány magzatnál. Az igazi változás ezután kezdődik. Ugye a 8. hét tájára van egy, illetve 2 dolog, ami beindít változást, és férfivá teszi a férfit. A herék erre az időszakra kezdenek fejlődésnek indulni, és megindul a tesztoszteron termelés. Ez az egyik dolog. Viszont van egy másik, egy
gátlást is kap, tehát nem csak a serkentés, hanem a gátlás is ott lesz a folyamatban. Müller féle gátló anyagnak nevezzük azt a anyagot, amivel viszont lefékezi, és hát végül is kiégeti a fiúmagzatból a női mi voltát, és azokat a szerveit, amik azzal alakulhatnának, hogy nő legyen. Férfivá alakító folyamatról beszélünk. Tehát az egyiknek az a dolga, hogy elvegye a nőiességet, a másiknak a tesztoszteronnak, amit a herék termelnek, annak pedig az a dolga, hogy férfivá tegye. Tehát az egyik nőietlenít, a másik meg férfiasít. Ez a két folyamat beindul, és már a 8. héttől kezdve férfinak tekinthetjük azt, akinél ez megtörténik. Megszületik ez a gyermek, és eleinte még mindig nem nagy különbséget érzünk, továbbra is működnek ezek a folyamatok. Az első év arról szól, hogy hatnak a tesztoszteron és a Müller-féle gátlóanyagnak a hatásai, a magzat, nem a magzati életre, hanem itt a legelső időszakban, tehát a születés utáni időszakban, és a gyermekben tovább fejlődik a férfi, és mire eléri az 1 éves kort, addigra sokkal fontosabbnak tartja a kapcsolatokon túl azt, hogy ő felfedezte a világot. Egyszer Kígyó Silva pszichológus és agykontrolloktató előadásán hallottam rendkívül jó példákat arra, hogy a kisfiú, ha oda megy és elkezdi tekergetni a videónak, vagy valamilyen eszköznek a gombját, akkor hiába szólunk rá, ő azt tartja fontosnak, hogy a tárgyat birtokolja. Nem pedig azt, hogy édesanyja vagy apa mit szól. Ehhez képest, ha egy kislányra szólunk, ugye neki fontos, hogy a szülő hogy reagál, és a kapcsolat lesz számára érdekes, ott hagyja, rá lehet venni, hogy ne foglalkozzon azzal a dologgal. Na most ez lesz jellemző lényegében az élet további részére is, hogy ez az 1 éves gyermek igazából ez idő alatt további tesztoszteron hatására megindult a kisfiúvá, a férfivá válás útján. Szerencsére kapunk néhány évet, 10 esztendőt, amikor a fiúcska viszonylag szünetelteti ezeket a tulajdonságait, de tehát mármint inkább úgy mondom, hogy a hormonális működés egy kicsit csendesedik, és egyfajta ifjúkori pauzának nevezzük ezt az időszakot, amikor is különösebb ilyen jellegű fejlődést nem látunk. Viszont az ilyen-olyan versengés, játék, a fiúkra jellemző küzdelem, versenyszellem tovább fejleszti őt a térbeli tájékozódásban, és abban, hogy majd egyszer csak, amikor újra elérkezik az idő, és megnövekszik a tesztoszteron szint, akkor azt az ügyességet, amit a gyerekkorban megszerzett, azt majd akkor használja. Nos, hát ilyen példa, a kutatók megfigyelték, hogy óvodás gyerekek közül a fiúk, hogyha megszerzik a kis triciklit, a 3 kerekű, akkor ők imádnak karambolost játszani, és teljes testtel neki menni, meg hancigozni ebbe a dologba. Ehhez képest a kislányok, ha sikerül megszerezniük a biciklit, nagyon óvatosan, egymást tiszteletbe tartva, együttműködve, kikerülve egymást játszottak az udvaron. Vagy egy másik kutatás eredménye, amikor még ilyen 10 év alatti gyerekekkel matematikai kísérletet folytattak,
feladatokat adtak, és a fiúk természetesen gyorsabban megoldották a logikai, matematikai feladatokat, a lányok is megoldották, aztán azt kérték a gyerekektől, hogy mondják el, hogy hogy csinálták. És a fiúk szavak nélkül, testmozgással tudták megmagyarázni, hogy mi történt meg, hogy ők hogy gondolkodtak. A lányok viszont próbálták a kommunikáció útján, ahogyan a bének fekszik és megy. És akkor rájöttek a kutatók, hogy ez a térben való mozgás, a teljes testtel való birtokba vétel segíti a tanulási folyamatokat, és megtanították a lányokat hasonló módon a gondolkodásra, hogy ők is teljes testükkel éljék meg azt, amit tesznek, és ahogyan valamit véghez visznek. És pár hét alatt a lányoknak is javult a matematikai és logikai megoldókészsége. Tehát rendkívül érdekes és nagyon hasznos információ, ha most a gyerekekre gondolunk, meg róluk beszélünk, hogy igenis azok, akik mozgékonyabbak, tehát sajtkukacok, azok nem véletlen olyanok, őnekik hormonálisan szól a programjuk arról, hogy nem tudok nyugton maradni, feszít a térnek a bevétele, és ez az élmény a tanulási folyamatokban is előnyt jelent. Jó. Aztán egyszer csak úgy 9 és 11 év táján, néhány év leforgása alatt, a pubertás idején megnövekszik a tesztoszteron szint. És mindaz, amit itt a magzati korban, sőt az első esztendőben, a csecsemőkorban a Müller-féle gátlóanyag elvégzett, tehát hogy férfi szerveket alakított ki, ezeknek a tesztoszteron hatására megnódul a növekedése, és a tipikusan férfias, azaz másodlagos nemi jelleg kialakul. Hát, ugye a csontozat, aztán a váz szerkezetben, vagy szerkezetre az izomzat, a mélyülő hang, a szőrzet, magának a pénisznek a nagysága megnövekszik. Tehát ez mind-mind a férfivá alakulásnak a része. És ezek a fiúk, akik ezen keresztül mennek, ráadásul addig lehet, hogy nagyon kis cserfes, meg anyuci kedvencei voltak, ott voltak anya körül, egyszer csak elvonulnak, és a saját szobájuk lesz az ő territóriumuk, és oda nem lehet ám csak úgy bejönni, és természetesen az érdeklődési körük is megváltozik. Elkezdődik a vonzalom a másik nem iránt, ami elég csendes volt a korábban meglévő években, még csak a lányos színű játékok sem érdekelték őket. Tehát a rózsaszín autó vagy a lila autó, az lányos fúj. Most viszont furcsa mód arra kell ébredniük, hogy a formák, a női idomok vonzóak számukra. És hogyha ezt nem tudják, nincsenek tisztában azzal, hogy itt nem pervers dolog történik, mert először nem értik, nem tudják, hogy akkor most hányadán állunk, most mi ez a nagy változás, eddig rá sem néztem a lányos, de most már olyan mértékben, hogy bújjon a kíváncsiságom arra sodor. Szóval lényeg az, hogy ez az időszak, a változás időszaka nem könnyű senkinek. Főleg nem nekik. A szülőknek meg pláne nem. Mert hogy a tesztoszteron egy olyan minőség, amit a könyvszerzője, Llewellyn Brizendine úgy fogalmaz, hogy ő a Zeus, a férfi hormonok királya, fölényes, erőszakos, ereje mindenható. Csak a célra összpontosít, elszántan építi fel mindazt, ami férfias, egyebek közt a többi férfi fölülmúlásával kapcsolatos késztetést is. És akkor itt jön ugye a szex is, az agresszióhálózat kiépülése.
Jó, hát nyilván ez már a későbbi korokra jellemző, de amikor ez elkezd gyűlölni, akkor bizony egyszer csak azt érzi, hogy saját területemre most már jobban akarok vigyázni, de nem lép be az, aki neki de nincs engedélye, kiteszi a kopogtas táblát az ajtóra. Ugyanakkor az éjszakát arra használja, hogy valami érdekeset tudjon meg erről vagy arról, vagy úgy lehet a játékok által, ami most már nem a térbeli nagy mozgás, hanem az internet lehetővé teszi meg a számítástechnika, hogy a férfi agy a vizualizáció útján megélhesse a térbeli mozgást. Tehát egy ilyen játékos éjszaka azt eredményezi, hogy ő ugye nem tud lefeküdni, izgalomban jön is attól, amit átél, és másnap viszont nem olyan sikeres a felébredés. Ez nem csak a mostani korokra jellemző, ez általában igaz a férfi alakulása szempontjából, hogy a kamaszkorra eltolódik az alvás idő, és hogyha tekintettel lenne rá az oktatásom arra, hogy fiúk is járnak iskolába, akkor nem 8 órakor kezdődne, hanem egy kicsit később, mert hogy ők nem képesek felébredni. De ha mégis, ha mégis bevonszolják magukat, ugye, akkor unottan, csöndesen, álmatagon beülnek a padba, és akkor kezdjen vele valamit a tanár. A lényeg az, hogy az izgalom az, ami sarkalja, és hát az, ami fáraszt és unalmas, az teljesen értelmetlen számára. Ezek az évek erről szólnak. Tehát nem azért teszi, mert meg akarja játszani, hanem tényleg valójában a fizikai síkon megtörténnek a hormonális változások is ezt eredményezik. Például az alvásciklusnak az eltolódását. Aztán, amikor már sikeresen felfedezi ezt, hogy nem perverzió, és valahogy túléljük az érettségit, meg esetleg kaptunk kellő támogatást, szigort otthon, és jó irányítást, és esetleg az egyetemi éveken is túl vagyunk, és munkába áll, és most már látja és érzékeli, hogy miből áll a világ, és hogy kell versenyképesnek lennie, egyszer csak megszületik benne az igény arra, hogy párt találjon. És van egy úgynevezett párválasztó agy időszaka a férfi agynak. Természetesen az is a versengésről szólhat, amit a tesztoszteron működtet, de már van egy másik, amelyik a territóriumot már a kamaszfiúnál védte, az pedig a vazopresszin nevű hormon. Ő a fehér lovag, a lovagiasság, a monogámia hormonja, ha kell, erőszak árán is megvédi felségterületét, párját és utódait. A tesztoszteronnal együtt a férfiak agyközpontjai felett uralkodik, és a férfiasságot hivatott megerősíteni bennük. Tehát a tanuló évek után most már működteti és használja a férfi ezt a hormont a szervezetében. Önkéntelen természetesen, tehát nem tudatos mindez. Aztán amikor sikeres a hódítás, jól működött a tesztoszteron, és a párkapcsolat reménye felsejlik, akkor az a türelmetlenség is a tesztoszteronnak köszönhető, amivel minél előbb szeretné meghódítani, és testi szintre vezetni a folyamatot. Amikor az első randevú után az első csók is sorra kerül, akkor, nem csak akkor, mert egyáltalán egymásnak az illatát érezve tudják, hogy összetartoznak vagy nem, az úgynevezett feromon kipárolgásunk információt szolgáltat, ugyanakkor a hangnak, a hangszínnek az érzékelése is, de amikor eljutunk az első csókig, akkor olyan izgalmi állapotot tud hozni a nő számára is,
a csók, ami szintén a hormonoknak köszönhető. Tudnék, a férfi csókjában ott vannak ezek a tesztoszteron serkentő anyagok, és a nő vágyát is képesek emelni, hogy esetleg tovább lépjünk az első csóknál. És gondoljunk rá is, endorfin, örömérzet, mámorérzet és kívánás legyen bennünk, hogy minél előbb, minél többször együtt lehessünk azzal, aki számunkra kedves. Na, ezen az időszakon is túl lehet, amikor rákényszeríti a sors, hogy le ne csapják a kezéről a hölgyeményt, és hát bevállalja azt, hogy megnősül. És a nők általában vágyódnak utódra, egyszer csak elérkezik az a pillanat, amikor pozitív lesz a teszt eredménye. Az első rémület, ami a férfit éri, nyilván az, hogy vállalni kell még többet a világ dolgából, és most már hogy is lesz az egész. Az első rémület után érdekes módon nála is beindulnak a kismama közelségétől, feromonjaitól, hát egyáltalán az állapottól, érzelemvilágtól. A férfiben is beindul egy érdekes folyamat, benne is működésben lép a prolaktin. Ezt úgy nevezi Brizendine a könyvében, hogy anyubácsi. Ő okozza a leendő apáknál a szimpátia terhességet, és fokozza bennük azt a képességet, hogy a gyermekük sírását meghallják. Stimuláló hatással bír a férfiakban a szülői magatartás formára, és csökkenti a nemi vágyat. Tehát amikor megszületik a gyermek, és nyilván az első érintés megtörténik, vagy látvány, azonnal szerelembe esnek a szülők, hát anya jobban, de apa is, aztán rá kell szegénynek jönni, hogy most háttérbe szorult ebben a hármasságban, és talán jobb is, hogy egy kicsit csitítja ő bizonyos hormon, ez a prolaktin. Ugyanakkor az érintéssel egyidejűleg újabb hormon kerül a szervezetébe felismerésre, hogy így fejezzem ki magam, az oxitocin. Nem ismeretlen a számára, hiszen gyermekként, a simogatással, aztán a párválasztó időszakában a testi érintkezéssel megtapasztalta ennek a hormonnak, az oxitocinnak a kapcsolati hormonnak a jótékony hatását. Nevezhetjük úgy is, hogy oroszláni domár. Ez a hormon a nyughas hormon, mely egy pár kedves szóval és érintéssel képes még a legféktelenebb vadállatot is megfékezni és lecsillapítani. Fokozza az átérző képességet és bizalommal, romantikus szerelemmel, illetve emberi kötődéssel kapcsolatos hálózatokat épít az agyban. Csökkenti a stresszhormonokat, és férfiaknál a vérnyomást is, továbbá döntő szerepet játszik az apai érzések kialakításában. Növeli a biztonság és nyugalomérzetünket, valamint benne keresendő a férfi a koitus utáni álmodtagságának kiváltó oka. Hát ennek is megvan a hormonális magyarázat, hogy amikor ellazul, akkor az oxitocin hajtatja, egy olyan állapotban, nyugalomba helyezi, ami esetleg érthetetlen a nők számára, hiszen ők továbbra is izgalmi állapotban vannak. Na jó, hát ha már van családom, meg is kell őt védenem. A tesztoszteron erre alkalmassá tesz, és a felnőttkor jelentős hányadában magas szinten áll ez az érték. Itt az évek számát ábrázolja ez az folyamatábra. Még 40 éves korban is igen magas a tesztoszteron szint, sőt, hát ugye 60 után mondhatjuk azt, hogy lecsökken, egy andropauza időszakába kerülhet a férfi is. Érdekes módon az írónő szerint közel egy időbe, ahogy a nők. Tehát ezt érdemes figyelembe venni, hogy azok a képességek úgy szellemi
szinten, amik jellemzőek voltak, úgy kitartásba, fizikumba, bizony változásnak indulnak, és lehet tenni az ügy érdekében, hogy ne úgy legyen, nem kell csüggedni, de nem kell önbecsülés letörést megélni amiatt, ami természetes folyamat. Jó, tehát amikor mondjuk egy 45 éves férfiről szól a történet a könyvben, akit megfenyeget a felesége, hogy ha továbbra is ilyen rendkívüli feszült helyzeteket tud teremteni a viselkedésével, a folyamatos verekedésre képes felállással, akkor ő elválik tőle. És akkor jelentkeznek a pszichiáternél, hogy valamit csináljon, mert ez így tovább nem folytatható. Ott ismeri meg a történetet a pszichiáter, hogy bizony követtek egy taxist a New York-i dugóba, és sehova nem haladtak, sőt, amikor mehettek volna, akkor a taxis még lassított, meg fékezgetett. Na, a tesztoszteronnak ennél több nem kell, egyre jobban cukolja, és kimozdítja a férfit a béketűréséből. Úgyhogy a harmadik, negyedik ilyen fékezés és lassítás után nem bírta tovább, neki kocintotta az autót a férj, Tom, a taxisnak. Hát ezek után már ki is kellett szállni az autóba, és némi nemű őre ment a dolog, persze nem lett olyan nagy, de az asszony, aki nyugtatta volna, és arra bírta volna a férjet, hogy maradj, ne menj, ne mozdulj, nem tudjuk, van-e nála fegyver, és nem hallgatott a feleségére, hanem őt vitte ez az érzelem. Mi az, ami közrejátszik ilyenkor? A tesztoszteronon túl, meg a vazopresszeren túl, bizony a kortizol, más néven az írónő által gladiátornak nevezett hormon, veszélyben ingerült lesz, tűzbe jön, és ha kell, hajlandó őrre menni. Tehát a férfiben ez nagyon-nagyon jól működik. Mi nők szeretünk elsimítani, és nagyon rosszul nézzük, vagy tűrjük, hogyha a párunk a maga képességeit és birtok területét bizonyítandó kiáll és őrre megy mással. Azon felül, amikor még sikerül is ezt kieszközölnie, hogy ő győz, és ez már kisfiúkortól kezdve ott van, és ez a folyamat begyakorlódik az agy tekervényeibe, hogy úgynevezett jutalom élményként endorfinok születnek, és arra sarkolják, hogy újra és újra tegye. Tehát egy mámora lesz a győzelemnek az, hogyha ilyen jutalom hormonok születnek a versengés közben. Máskülönben még a dopamin az úgynevezett energiabomba, ami ugyanezt a függőséget okozza. A következő szöveg így szól. Mivel állandóan a partik világában él, eleme a jókedv, a szórakozás, az élfajhászat, folytonos izgatottsága és eltökéltsége miatt szüntelenül csak nyerésen és a főnyereménen jár az esze. De vigyázat, jótékony hatása miatt kisfiúknál is függőséghez vezet. Örömet okozhat verekedés közben. És hát felnőtt korban is ez táplálást kaphat, hogyha folyamatosan erőfölé mutat egy férfi. Illetve ugye felnőttként szexuális játékokban szintén veszélyessé válhat, hogyha önálló ez működésbe lép, mivel orgazmuskor növeli a gyönyörérzetet. Tehát a dopamin szintén ott van a koktélban, amit a férfi agy képes magáévá tenni. Aztán az a nevezetes pont, amit itt említettünk, az andropauza időszaka, elhoz egy változást. A tesztoszteron, a vazopresszin és ezeknek a férfi hormonoknak a működése csillapodni kezd. És ennek köszönhetően a természet alapállapota, az első 6 hét ugye az életben
nem mutat különbséget, akkor a fiú is, a lány is hasonló. Kezdünk visszatérni egy kiegyenlítődés, egy egység irányába, és fölénybe kerül az ösztrogén hormon jelentősége. Valójában a női minőség az, ami előtérbe kerül. Párduc Árpád professzortól hallottam, és fennáll hirdetem, hogy a természet alapminősége a női minőség. Abból indulunk, és abba az irányba tartunk. Úgyhogy nincs itt semmi baj, csak a természet rendje szerint a tér halad előre, és megmutatja magát, hogy mi következhet még. No, lényegében ezek a hormonok azok, amelyek befolyásolják a férfi életciklusát, és ennek megfelelően kialakuló, a kéregállomány különböző területein kialakuló agytájékok, agyterületek jönnek létre, ami ugye speciálisan az írónőnek, Llewellyn Brizendine-nak a szakterülete. És ennek megfelelően a következőket sorakoztatja fel. A számok azt mutatják, hogy körülbelül hol helyezkedik mindezzel, amiről most szeretnék még néhány szót szólni, mielőtt a nemi birtokzónához visszatérünk. Tehát a férfi agynak az első és legfontosabb területe, nyilván itt elő van szemből, felméri a helyzetet, a szexuális működésért felelős terület, amely a hipotalamuszban 2,5-szer nagyobb a férfiaknál, mint a nőknél. Nyilvánvaló, hogy erre a biológia miatt szükség van. Soma Mama Gésra egyik előadásában nagyon szépen beszél erről, meg vezeti le azt, hogy ha az életnek tovább kell haladni, át kell adnunk, akkor kevés az, hogy mi nők akarjuk meg vagyunk, szükség van a férfira, és bizony a férfinak legyen kedve, meg tehetsége ehhez, tehát jó, hogy ő neki többletben van ez a tudása, hogy agyi szinten 2,5-szer nagyobb az érdeklődés benne, mint a nőkben. Tehát az erekció beindításához is erre van szükség, erre a hipotalamusz területén meglévő működésre. Aztán nagyon erős és jelentős a megoldást kereső agytájéka, az agy erőforrásait egyesítve nyomasztó problémákra keresi a megoldást. Számításba veszi az adott témában érintett személyeket, így, tehát nem hanem igen. És bizony ez itt az agy hátsó területét érint, és arról beszéltem itt az elején, hogy ott a múlt tapasztalatait gyűjti össze, és összeveti a jelen helyzettel. Tehát gyors oda-vissza kapcsolással dönt arról, hogy mi legyen. A kineziológiában van egy úgynevezett terület a bal agyféltekényben, amit úgy hívunk, hogy közös integratív terület, körülbelül itt a fülvonal tájékán, a múlt tapasztalatait és a jelen, tehát a jövőből érkező információkat összeveti. Ha én nekem stresszes egy bizonyos helyzet, becsapódik egy szituáció, akkor nincs teljes agyi a gondolkodás, abban a pillanatban bekapcsol és a múltból táplálja az információimat. Hát ez is abban a hátsó térfélben van a megoldást kereső férfi agy. Tehát ez egy nagyon tevékeny terület, nyilván a számsor mutatja, hogy mik azok, amik a férfi agyat elsősorban működtetik, és ahogy haladunk a 10-esig, majd az már ugye eléggé hátrébb szorul. Tevékeny agyterület a férfiak agyában hamar bekapcsol. Párkapcsolat és érzelmi interakció során. Megfigyelték kutatók, hogy akkor, amikor képeket mutattak különböző élethelyzetben lévő emberekről, szomorú, meg szörnyű felvételeket, akkor a férfiak agya, ami ugye elektrodákkal
kísérték a folyamatot a tudósok. A férfiak agya hamarabb reagált a látványra, és utána ez a megoldást kereső agyfélteke mutatott aktivitást. A nők ehhez képest később reagáltak, 2,5 másodperc kellett nekik. A férfiak a másodperc tört része alatt, ötöde alatt képesek voltak felmérni azt a szituációt, amit a képen láttak. Ez a képességük egyébként a pubertás idején alakul, hogy felmérjék a másik embernek a viszonyulását. Az arckifejezés, az agresszió leolvasása ebben az időszakban alakul ki. És hát általában ők, mivel tesztoszteron háttérrel rendelkeznek, azt fogják elsősorban működtetni, nem a kedvességet látják meg, hanem pont az agressziót igyekszik kideríteni abban a szituációban, amikor valaki, egy másik férfi vele szembe kerül. Jó. Aztán a 3-as agyterület, az az én házam, az én váram agyközpontja a hipotalamuszban. Sokkal nagyobb a férfiakban, mint bennünk nőkben. Ez itt az ösztönös kivagyiság, a felségterület védelme, a félelmeknek is, és az agressziónak az érzete is ide társítható. Különleges detektorai képesek a többi férfi által jelentett felségterületi veszélyt érzékelni. Sokkal érzékenyebben reagálnak felségterületek esetleges fenyegetettségére. Tehát ők képesek gyorsan és hatékonyan felmérni a helyzetet. A következő az amigdala. Ez itt a 4-es. Az agyunk riasztó berendezése, a fenyegetettség, a félelem, a veszély elhárítására kialakult szerv. És sokszor ő az, ez a szervegység, ami felülírja a működését a kéregállománynak, a döntést elveszi tőle, és gyors akcióba lépteti a szervezetet. Tulajdonképpen a limbikus rendszer részeit nézzük, majd néztük most itt át. Magának az ősi agynak, amit ezen a szürke részen rajzolt be a könyvbe az írónő, az arra lesz hatással, ugyanakkor kapcsolatban a limbikus rendszer a kéregállománnyal is. Tehát tőlük az a dolga, hogy lent is megtartsa az egyensúlyt, de amikor gyorsan kell dönteni, akkor már megy is az irányítás. Jó. Harcra ingerel az amigdala tesztoszteron szintet, vazopresszin, kortizolt, sarkalmunkára, illetve higgasztani is tud, az pedig akkor az oxitocin lesz, ami működésbe léptet. Aztán a következő agyterület, elfogadnak-e vagy sem? Ez már megint a pubertás időszaka, amikor a társadalmi helyzetem, illetve a viszonyítási pontjaink kialakulnak. Elismerést vagy visszautasítást érzékel a kamasz, aztán felnőtt korban ezt a viszonyítási rendszert működteti. Ugyancsak, tehát ez is az 5-ös érdekes módon, ez is ugye a szemből jövő dolgokról szól. Megakadályozza egy túlságosan különböző másoktól feldolgozott szociális tévedéseinket, riaszt, ha nem ütjük meg a kellő szintet emberi kapcsolatainkban vagy a munkában. Tehát itt egy picit talán egyenlítok akkor, amikor a feleség válni akar, és akkor csak ő is visszahúzza az agarakat, és szeretne változtatni rajta. A megélés különböző a férfi és a nő esetében. És ez a terület, ez az agyterület lesz felelős azért, hogy megtanulják a férfiak elrejteni az érzelmeiket. Ez is pubertáskorban fejlődik ki, és ott sikerül ezt a pókerarcot legyártani, hogy ne derüljön ki a másik férfi számára, hogy esetleg félek, vagy agressziót készülök előkészíteni. Úgy lehet, hogy blöfföl a férfi, amikor a pókerarc vagy az arcjátékával egymást mutat meg. 6-os pontban motivációs központ néven találunk agytájékot.
ami már itt lentebb van. Ez dopamint, ingerület átvívő anyagot termel, mozgás, motiváció, jutalmazó rendszer, ahogy az előbb említettem, beindítja ezeket a területeket. És hát ez a férfi agyban sokkal tevékenyebb. A fájdalomhálózata 7-es. A férfi agyban lényegében a fájdalomérzet elnyomása, kikapcsolása a cél, hogy harc során, vagy akár más egyéb esetben, itt a nemi aktust említi az írónő, tehát kikapcsolja a fájdalomérzetet, és a gyönyörérzet kiinduló pontja tud lenni ez a 7-es pontban jelölt agyterület. Sokkal aktívabb ez is a férfi nálunk nőknél. Na mostantól kezdve viszont már ugye eljutunk lassan a végéhez a számsornak és az agyterületeknek, amit számba vétetett. Az érzem, amit érzem nevű úgynevezett tükörneuronrendszer, ami létezik bennünk nőkben elég hatékonyan, és megpróbáljuk a másik érzelem világát magunkévá tenni, és együtt érezni, és valamit kezdeni vele. A férfinál létezik ugyan, de ez az átérző képesség, ez az arckifejezések olvasása, hangszínek és más nonverbális érzelmek reakciója révén jut el hozzá. Tehát az érzem, amit érzel, a női agyban terjedelmesebb és tevékenyebb, a férfiban pedig valamilyen megoldáskereső üzemmódba kapcsol át. Egy másik ilyen eset a könyvből, ami eszembe jut, amikor a feleség kiemelt pozícióba került a cégénél, és olyan terhet jelentett számára a vezetőbeosztás, hogy ez a családi viszonyaikat is megbolygatta, és ezért kértek időpontot a pszichiátertől, a házas pár, és a férj nem értette, hogy ő miért számít egy holott ő a megoldásokkal jön. A felesége csak annyit várt volna, azt szerette volna, hogyha a férj megértő, meghallgatja. A nőknek nem kell sokszor megoldásokat nyújtani, azzal, hogy kibeszéljük, magunk megkönnyebbülünk. A férfi viszont a saját módszerét használja, akkor, amikor hallja, hogy valami gond van, ahogy az férfiak között szokás, hát ha valakinek gondja van, akkor azért mondta el, mert kíváncsi a véleményemre, tanácsot vár. Ha nem kérdez, akkor ugye egymaga megoldja egy férfi, benne a barlangjába átgondolja, és a megoldással előjön. A nő akkor érzi jól magát, amikor kibeszélheti és a feszültségét oldhatja mindazzal, amit megtárgyal a többiekkel, hálózatosan elképzelve, együttműködve a női társadalmat. A férfi viszont, mivel a hierarchia csúcsára törekszik, és ma hierarchikus férfi típusú társadalom az, amiben élünk, hát most már ki tudja hány ezer év óta, ő ugye egyedül kell, hogy erre az egészen álláson is valójában ezt valósítja meg az agyműködése is, meg a viselkedése is. Jó. Ott tartottam, hogy az volt a konfliktus témája, hogy a nő csak annyira várjott volna, hogy meghallgassa a férje, ehhez képest az jó tanácsokkal látta el, hogy hány embert kell felvenni, hány munkaórában alkalmazni, és akkor átmenetileg megoldható volna a cég problémája, és ez kisebb kiadás, mint hogyha nagy veszteségek születnek az időhúzás miatt. Az asszony ezt úgy érte meg, hogy a férje egy robot, és érzéketlen. Holott csak azt az agyát működtette, amivel a megoldást az ő kedves, drága feleségének szerette volna megadni. Jó, a 9-es pont, vagy 9-es tájék, az megint csak ott előtalálható, és még a 10-es is ott lesz. A szorongások központja, az idegeskedés, büntetéstől való félelem, szexuális teljesítőképességgel kapcsolatos szorongások. Ez is kisebb a férfi esetében, ez az agyterület.
nekünk fontosabb minden valószínű, de természetesen az élet előre haladtával és a változások beálltával esetleg a testi, szexuális megnyilvánulások sem olyan sikeresek, újra kell írni a szerződéseket, át kell kicsit változtatni, ami körülöttünk van, és erre is ír példát a könyv, hogy egy házasság hogy tudott megújulni, megszépülni azzal, hogy mind a ketten ráláttak értelemmel a férfi működésre, és amit lehetett, megtettek. Több érintés, több együtt töltött perc, és akkor sikerrel újraindulhatott a nemiség közöttük. Az utolsó, a most erre kell figyelned üzenetű agyjáték, és a agyterület, aktuális problémára összpontosít, megfelelő döntéseket hoz, de visszatartó erőként is működik, féken tartja az impulzusokat. Ezzel elgondolkodtam, és nem tudom, hogy értette az írónő. Azt mondja, hogy ez nagyobb a nőknél, a lányoknál 1-2 évvel korábban fejlődik ki. Én azt tapasztaltam, hogy a férfi célirányosan képes hatékonyan egy dologra figyelni, én meg ha megyek a konyhába, akkor minden arrébb teszem, akkor mást is, akkor célt élesztek, tehát hogy igazából a női működés lehet, hogy inkább a féltésből sugallja azt, hogy most mi a fontos, mire kell figyelni. Szerintem a férfi is képes erre. Na akkor a férfi hormonális állapot életrajzát áttekintve visszatérünk a nemi birtokzónákra, ami egy nagyon speciális területe a kéregállománynak. Az ottani hámeri gócokat fogjuk akkor most egy kicsit jobban megnézni. Jó. Akkor először is azt szeretném leszögezni, hogy ez ugye mindenkiben ott van, férfiban és nőben is, ezek a vezérlőegységek, ezek a reléközpontok, amik az adott szervet működtetik, tehát nekem jobbkezes nőként van májvezeték, meg epevezeték, meg hasnyálmirigy relé, meg hát van mondjuk végbél relém is, tehát ez mindenkinél adott, csak a működése, az elsődlegessége a hormonális állapottól függ. Tehát itt most már figyelembe vesszük a nemét az illetőnek, a hormonális állapotát, és még nagyon fontos tényező az, hogy ő jobb vagy balkezes. Azt mondtam, hogy most a nagykönyv szerint szeretném a jobbkezeseket egy picit előnybe, helyzetbe hozni, mert azt könnyebb megérteni, és akkor nem bonyolítjuk túl, ha lehet, vagy legalábbis nem szeretnék zavart kelteni senkiben. Akkor, amikor egy férfi, innen leszünk már most már is kell. Akkor, amikor egy jobbkezes férfi az élete során a jobb agyféltekéjében a férfias hormon szintjével elszenved egy konfliktust, méghozzá egy birtokféltést, mivel kamaszoknál már azt mondtam, hogy ott a szobáját ugye védeni akarja, és esetleg anyával összekülönböznek ezen. Az a reakció, amivel ő mondjuk becsapja az ajtót, tehát vagy anya rávágja az ajtót, tehát valami mozgásra késztető helyzet, ijegységet okozhat, birtokféltést alakít ki a mozgást irányító kéregállomány egységben. Hova fogja a becsapódást, a birtokféltésre vonatkozó becsapódást kapni? A hőrgőizomzatra. Mondjuk megfenyegeti hirtelen váratlanul feltépve az ajtót anyuka, ő meg jó bele van merülve a játékba. Most fikciókról beszélek, jó? Jó. Igazából elmondok egy mesét, mert úgy gondoltam, hogy én egy történetté összefűzöm ezt, és akkor utána felrakjuk ezeket, jó? Majd ide rakom, és közben majd
látni fogjuk, hogy a mese menetében hogy fog ez alakulni. Ezzel az applikációval készültem, hogy hát kicsit érthetőbbé válik ez a kis nemi birtokzónánk. Jó, akkor előjáróban nagyon röviden annyit, hogy ezek a hámeri gócok a következő birtokkal kapcsolatos konfliktusokat képesek elszenvedni. Először is a birtokféltés az, ami felmerül, és az első két terület, az első két hámeri góc, az első mozgató kéreg, a következő a szenzorikus kéregbe csapódhat be. A birtokféltés megnyilvánulhat egy izomnak a bénulásán, és megnyilvánulhat annak a laphámnak a felületén, amelyik ehhez hozzá igazodik. Tehát, hogyha megijed egy férfi, akkor ő úgy érzi, hogy megbénul a légzése, idővel, amikor megnyugszik, akkor pedig köhögés formájában az a váladék, ami a laphámon helyreállításkor keletkezik, azt ugye rázza, köhögteti őt. A következő a birtokveszteségnek a konfliktusa, amit a szívkoszorú artériára, annak is a belső falára, az intimára fog elszenvedni. Nyilvánvalóan szívbéli problémákkal kapcsolatban aktívabbá kell tenni a szívemet, az áramlást lehetővé kell jobban tenni, tehát a laphám, ami borítja ezt a koszorúerát, vékonyodni fog ahhoz, hogy az áramlás a térfogatnövelés által könnyebbé váljon. A következő az a birtokbosszúság, amikor már ugye hátrébb vagyunk a történetben, és olyan dolgokról van szó, amit el kell, hogy fogadjon. Hát ez van, most már meg kéne szoknom, hogy ez kialakult, és bizony újra és újra bántja őt az, amit lát, az, ami szembe kerül. A gyomor kiskanyarulatában van egy laphám, ami nagyon érzékeny, fekélyesedik, és a gyomorsav, a nagy kanyarulatnak a savtermelő egységei rendkívüli módon tudják ezt fájdalmassá tenni. Szóval amikor ő bosszankodik és nem egyezik valamivel a nézete, akkor fájhat neki a gyomra. Ha leáll erről a bosszúságról, a bosszankodásról, akkor abban a pillanatban képes a helyreállítást megindulni. Érdemes erre figyelni és erről tudni. Az utolsó nemi birtokzóna, hámeri gólca, a birtokhatárokra vonatkozik. Ez ugye az állatvilágból, a természetből hoztuk magunkkal, hogy jelölni vizelettel jelölünk területet, és hát a Vesemedencétől Húgyvezetéken, Húgyholyagon, Húgycsövön át azoknak a laphámborításoknak a hozzáigazodása történik az áramlás érdekében, a vizelet útjának az érdekében, hogy minél jobban tudjunk vizeletet kibocsátani. Akkor, amikor én nem érzem biztonságban a területemet, és újra kell jelölnöm. Hát most nyilván nem járunk ugye körbe, nem jelölünk valós területet, de a szervünk ugyanaz, és akkor egy helyiségbe járunk sűrűn, és kevés kis mennyiséggel jelölgetjük azt, hogy valami nincs rendben az életemben. Ezek lennének a fő konfliktusok, és úgy gondoltam, hogy egy mesével összekötjük, hogy is néz ez ki. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy falu. És ebben a faluban évről évre megrendezték a búcsút. És hát ott aztán mindenféle csodát lehetett látni. A gyerekek rohangáltak, versenyeztek, az ifjoncok is élvezték a forgós,
a körhintát és az egyéb lehetőségeket is. A felnőttek versenyeztek avval, hogy célba lőttek, vagy lóra ültek, és ki volt a gyorsabb. A férfiak élték azt a gyönyörűséget, amit a búcsú kínált nekik. Hanem mit csináltak az idősek? Leültek, és beszélgettek a múlt dolgairól. 3 férfi, 3 faluból egy asztalhoz került, és ahogy beszélgettek a régmúlt dolgokról, egyszer csak felmerült az állatokhoz, a lovakhoz való viszonyuk. Ajándoknak hívták az egyik férfit, és elmesélte a többieknek, hogy mi történt vele fiatal korában. Az édesapámtól kaptam egy nagyon szép fekete lovat, gyönyörű volt. Azzal jártam a mátkámhoz a szomszéd faluba. Minden egyes este felültem, és boldogan átmentem. Aztán képzeljétek, egy nap, egyik este, ahogy megyek, elém vágott pár ember, és valami gonosz szerzetek lehettek, mert úgy megijedtem, mint akit lapáttal mellbevertek, döbbenettől, ahogy rám szegezték a fegyvert, és azt mondták, hogy adjam oda a lovamat. Apámtól kaptam a legfontosabb, amit kaphattam eddig életemben, nagyon fájlaltam, nagyon rosszul esett. Aztán még azt is szégyenként oda nyomták, hogy vetkőzzek le, adjam oda a gúnyámat. Na hát ettől kezdve kész voltam. Csak osontam hazafelé, és napokig az ágyat fújtam. Szerencsére harmadnapra megtalálták a lovamat, csendőrök visszahozták. Akkor megnyugodtam. Hanem mi következett. Én úgy köhögtem, olyan rosszul éreztem magam, azt se tudtam, hova legyek. Biztos lehet, hogy valami összefüggés volt az élmény és aközött, hogy én nekem ezek az emberek mit okoztak. A betegség így öltött formát. Hát ajándok, ugye ajándékba kapta a lovat. És ahogy a történetét elmesélte, fölidéződött a másik idős emberbe is, hogy vele meg hogy mint esett a dolog. Amikor fiatal voltam, én voltam a legjobb a faluban. Gyönyörű paripám volt nekem is. És hát én is azon feszítettem, amikor a lányokhoz kellett menni. El is nyertem a legszebb lánynak a kezét, érdeklődését, és hát, mit nem mondjak, kicsit hamarabb megesett a dolog kettőnk között. Úgyhogy az én drágám, az én mátkám, amikor azt mondta, hogy más állapotban van, igencsak meglepődtem, de hát rendes férfi vagyok. Úgy gondoltam, hogy akkor az a becsületes, hogyha összekötjük az életünket. El is mentem a paphoz, hogy hirtessen ki minket, és akkor kössük össze a sorsunkat. Amíg odabenn voltam, valaki elkötötte a lovamat. Amikor kiléptem és nem láttam, hát úgy éreztem, hogy a szívemet szakítja ki. Borzasztó volt. Aztán sor került a lakodalomra, de még mindig nem tudtam megvigasztalódni, egészen addig, amíg meg nem született az én kicsi fiam, és a kezembe vehettem. És olyan nagy örömet szolgáltatott, hogy kicsit könnyebb volt megfeledkezni az elvesztett lovamról. Aztán sajnos volt az örömbe öröm is, mert pár héttel azután, hogy a fiam megszületett, meghaltam. Jöttek kis a siratóasszonyok, felravataloztak engem a szobába, és ahogy ott énekeltek, és én ott halottan feküdtem, egyszer csak felültem. Tetszhalott voltam. Rövid ideig megállt a szívem. Hát nem is hiszem, hogy nem azért, mert hogy az én drága lovamat ellopták.
Boldog bátyunknak a története tehát így szólott. És akkor a harmadik férfinak is eszébe jutott, hogy az fiatal korában is esett olyasmi, ami valahogy az egészségét is megérintette. És lovakkal kapcsolatos volt az is. Azt meséli ez a harmadik férfi, hogy ő neki meg nagyon szép háza volt a faluban, és gyönyörűségesen élt a feleségével. Volt gazdasági épület, voltak lovak, hanem történt egyszer egy tűzész alkalmával, hogy a sógorának leégett mindene. Szerencsére a lovakat ki tudták menekíteni. És amikor ezek az állatok ugye védelmet kívántak, akkor fölajánlottam, meséli a férfi, hogy jól van, befogadom, az én istálomban van a hely. Hát csak nem volt az úgy jó, mert hogy jött mindig a sógor, és folyton körbevizelte az én portámat. Engem ez úgy zavart, hogy amikor megláttam, bosszankodtam. Folyamatosan égett és fájt a gyomrom tőle. Amikor elment, akkor megnyugodtam. Úgyhogy hetekig, amíg az ő portája, háza épült, ez így ment. De máskor nem csinált ilyet. Nem volt ilyen vizelős, hanem pont amikor nálunk kellett, hogy meghúzzuk a határait. Úgyhogy történt ez velem is, és érdekes, hogy lovakkal volt kapcsolatban az egészségem. Ez a három férfi, így bölcs korukra egymást tanították, és egymásnak elmesélve a történetüket, megosztva, rájöttek arra, hogy valójában az élethelyzetekhez, konfliktus helyzetekhez egy-egy egészséghelyreállító folyamat is társulhat. Az első esetben ugye a birtokféltése a gyönyörű szép lovára, az édesapjától kapott lovára vonatkozott a Jándok bácsinak. És amikor meglepték őt a rablók, akkor ő azon olyan mértékben meglepődött, hát nem is akarta volna odaadni, ha nem szegezik a fejének. A birtokféltést megélte, és az egy bénító hatással volt a hördőkre, meg a lépcsőre. A valóságos élmény vagy érzést pedig természetesen már akkor, amikor köhögött, akkor tudta csak beazonosítani. A másik történetben a birtokveszteséget, ugye a szívbéli dolgok, a ló, ami szimbóluma ennek a alfa típusú embernek, boldognak, az ő esetében a szív koszorúér artériáira hatott. Mi történik akkor, amikor valaki birtok veszteséget él meg? Olyankor a konfliktus aktivitás idején ennek a koszorúér intimának, artéria intimának, lapámnak a vékonyodása teszi lehetővé az áramlást. Amikor ő megnyugszik, mert ugye kézbe veszi a gyermekét, és ez egy új élethelyzet, egy új pont, változás az életében, nyugvópont, megoldási szakaszra kapcsolatest. A koszorú ereknek a helyreállítása megindul. Beduzzad az a terület, és egyrészt a szerven lesz egy ilyen ödémás duzzanat, másrészt az agyi vezérlőközponton, tehát ezen a ponton szintén duzzanatot látunk, vagy érzékelhet a test. Hanem ez még egy dolog lenne, ha nem lenne körülötte egy csomó más relégközpont, hát pont a szívritmust szabályozó központ található közelébe, a lassulást szabályozó, mert hogy a túloldalon a gyorsulást szabályozó, ezen az oldalon a férfiak szerencsétlenségére a
lassulást szabályozó. Na most, hogyha az ödéma olyan kiterjedt, hogy elkezdi nyomni a másik relének a hatókörét, akkor egyre lassul a szív, egyre fáradékonyabb lesz, és eljuthat a perchalott állapotig, idei óráig tulajdonképpen meghal az illető. Lehet, hogy csak perc, vagy rövidebb idő, és ez a szorító érzés a ma infarktusnak nevezett jelenség. Pontosítva inkább mi medicinában, biológikában ezt szívlassulásnak, szívleállásnak nevezzük, vagy infarktus jelenségnek legjobb esetben is. Szóval ez a mi férfink így járt, hogy tetszhalott állapotig jutott a helyzetet. Na de Hammer doktor figyelmeztet rá, hogy nem akárhogyan kell ezt nézni, mert hogyha 9 hónapnál tovább vagyok birtokveszteségben, akkor nem sok esélyen marad az életre. Ha 9 hónapon belül megoldódik a birtokkonfliktus, megnyugszik a férfi, akkor ezzel a rövid idejű szíveseménnyel megúszta. Tehát nem sikerült Hammer doktornak visszahozni az életbe a 9 hónapnál hosszabb ideig konfliktusban lévő embert. Mi a teendő ilyenkor? Hagyjuk őt benne inkább. Tehát maradjon olyan, amilyen, bosszankodjon meg meséljen a veszteségére, nem szabad ő neki megoldani akkor a konfliktusát, mert az sajnos egyenes út a túlvilágra. Jó, miért úszta meg ebbe az esetben Bódog bátyó ezt a helyzetet? Azért, mert ugye 9 hónapon belül volt, már várandós volt a kedvese, amikor ellopták a lovát, mondjuk 2-3 hónapos várandóság, után ugye 6-7 hónapos, hát 6-7 hónap telt el, amikor a gyermek megszületett, megnyugodott, tehát még benne voltunk a birtokveszteség 9 hónapos időtartamában. A következő történet szereplői pedig a sógorok, akiknél az egyikük bosszankodást érnek, hogy a csodálva is miért vizel itt folyamatosan. Hát az azért vizelt folyamatosan, mert neki borzasztó volt, hogy nem otthon van, hogy a fészkét elveszítette. És nem fészkét, az a női megfogalmazás, a birtokának a veszteségét így képezte le, hogy új határok kijelölésével működésbe léptette azokat a szerveit, amik a húgyutakon voltak. Ez viszont bosszantotta az ő sógorát, hogy a csodában is még csinálja ezt, mikor korábban nem csinálta. Mi lett ezzel? Na akkor talán így ezzel a mesével egy picit rögzül, hogy mik tartoznak ide. Ezek a tipikus női birtokzónái. Amikor ide becsapódás kerül, akkor az a terület, az a relé léziót él meg, tehát megszakad a kapcsolat, és nem is képes oda több ilyen érzelmet befogadni, ha meg nem oldódik, ugye, amíg meg nem oldódik. És ilyenkor beszélünk arról a tipikus helyzetről, hogy ilyenkor még nem beszélünk, bocsánat, hanem ilyenkor a férfi viselkedése megváltozik, erről a férfias hormonállapot irányította agyféltekéből, ebből a nemi birtokzónából átkerül a másik területre, és képes lesz a nőies rémület konfliktusra, úgy az izmait, mint a laphám felületeit illetően. Azt nem mondtam, vagy nem tisztáztuk az elején, vagy lehet, hogy mondtam, nem tudom, hogy a kéregállomány a laphámokat vezérli, mondtam. Jó, és a helyreállításnál ez a rendkívül jó kis felület, a laphám gyorsan reagál, meg utána kellemetlen tüneteket okoz. Tehát, hogyha ez már nem tud befogadni ezen az oldalon, az a relékközpont a férfi érzelemvilágából érkező hatást, akkor a másik oldalon fogjuk őt megtalálni, és bizony rémüldözősebb lesz, hogyha itt sérülés érte, vagy azt, akinek nem oldódik meg a birtokvesztesége, a koszovói artériának majd a vénája,
és már fontos lesz esetleg a nemiség, a nemi visszautasítás, konfliktus, ez a női oldal. Aztán ezen az oldalon a végbél laphámnak a reléjét találjuk, és akkor már az identitás, hogy jó ez a döntésem, nem jó. Tehát a női minősége, a női hormonállapot meghatározta állapotok lesznek hatással erre az emberre. Most nyilván mindent átrendeztem, azt akartam a mesével is érzékeltetni, hogy abban a pillanatban, amikor valamit elszenvedünk, nem biztos, hogy az összesen szenvedjük, valamelyiken, és az átbillenthet minket, mert lecsökken a férfi hormon szintje, és egy női minőségbe húzódik vissza, ami egy kicsit olyan követősebb, depresszívebb, együttműködősebb. No, én úgy gondolom, hogy én most megállok, mert ez volt így a nagykönyv szerint egyszerűbb, hogy a jobbkezest megnéztem, és esetleg van igény, akkor tovább is mehetünk, vagy ha van valami olyan, amit nem sikerült kellőképpen megérteni, akkor szívesen beszámolom, hogyha kérdések formájában ránézünk. Nem tudom, hogy mennyire volt bonyolult, vagy mennyire volt érthető. Azt gondolom, hogy az egész téma nagyon nehéz, és nyilván amikor tanfolyam van, ezen egy egész nap van, vagy többször, tehát sokkal több idő, mire az ember ezt így átlátja, meg fölfogja, mert de nagyon ügyesen elmagyaráztad így elsőre, tehát hogy rövidítetted a dolgokat, de nyilván mivel önmagában nagyon nehéz a téma. Nem tudom, hogy a kérdések vannak. Nem tudom, róla tudjunk kérdezni is. Igen, az egy következő. Én a filmet most kezdem megérteni. Na. Hogy engem másként kezel. És tehát ez tulajdonképpen a férfiasságból ez tudatos viselkedés. Tehát nem pátyolgat, nem határozott, legyél ez, legyél kreatív, szóval ilyen teljesen célirányosan ötleteket ad. Igen. Hát nyilván aktív férfias hormonállapotban lévő emberről van szó. Azt nem mondtuk el, hogy mikor nem aktív valaki. Hát akkor, amikor még gyerek, és még nem alakult ki a hormonális minőség, férfiasság, és akkor, amikor már csökkenő, tehát az andropauza utáni időszak. Azon felül, hogyha valamilyen szervi oka van, akár az, hogy eltávolítottak valami olyat, ami nyilván a herék jöhetnek itt elsősorban szóba, ami termeli a tesztoszteront, vagy sugárkezelés érte ezt a szervet, vagy gyógyszer behatása befolyásolja a hormonháztartást, akkor nem ez a tipikus felállás, nem ez a nagykönyv szerinti értendő. Tehát ez most tisztán mindenféle gyógyszertől, műtéttől és önbecsülés, letöréstől mentes férfit jelent. Tudniillik, a heréknek van egy olyan tulajdonsága, hogy képesek kiritkítani a szövetet, és ezáltal ugye abba képződik a tesztoszteron. Ha nincs annyi szövet, amiből tesztoszteron legyen, akkor nyilvánvalóan lecsökken a férfiasság és a tesztoszteron szint csökkenésével. Mi az, ami a heréknél ezt előidézi? Ez egy vesztesség érzés. Magát szapulja, úgy érzi, hogy nem volt elég jó. Nem vigyázott valakire vagy valamire, akár, tehát nem megfelelő társ, nem megfelelő apa, nem tud utódot nemzeni, vagy nem jön még össze a gyerek. Vagy, na most az ő esetében valószínűleg nem ez, csak most azt akarom mondani, hogy mikor nem igaz az, hogy ez a viselkedésmód, hogyha kiritkul a hereszövet, akkor lecsökken a tesztoszteron szint, a hereszövet lecsökkenése pedig ettől az önbecsüléstől simán kialakulhat, és annak is van egy kifutás ideje, hogy az hogy rendeződik és mennyi idő. Szóval a lényeg az, hogy ha ezeket kizártuk, és ő férfias hormonállapotban van,
akkor bizony olyan megoldásokat szeretné és várja el a környezetébe, figyelembe véve a szereplőket is, de csak a maga módján. De a stressz az nagyon befolyásolja a gyerek születését. És ebben nagyon benne van, úgyhogy ott kell hagyni a munkahelyet, most itt tart. Rádöbbent a megoldásra, hogy ez Hát, nincs más megoldás, csak most még a helyzetét akarja rendezni. Bennem fölmerült egy gondolat, hogy az a tapasztalat a társadalomban, hogy a férfiak, ahogy idősödnek, nagyon nagy eséllyel prostata problémáik vannak. Köszönöm. Tehát, hogy nagyon nagy százalékban. Tehát én úgy tudom, hogy a 70 fölöttieknek talán 80-90% a prostata problémával küzd, hogy ez, és hogy ez jellemző a férfiakra, tehát ritka a kivétel, hogy mi az, ami ezt előidézheti. Tehát milyen érzelmi trauma, ami így egységes vagy általános a férfiaknál ezek szerint, hogy valami ilyet ezt létrehozza. Igen, tehát nyilvánvalóan megváltozik az élethelyzet, a szexualitáshoz való hozzáállás egyrészt. Úgy a nő, tehát a társ részéről, mint ahogy a férfi részéről a hormonális változások hatására. Viszont van itt egy érdekes, de ez ugye tény, mondjuk, van itt egy érzelemmegélés változás is, hiszen akkor, amikor a férfi aktív, tesztoszteron szintje, vazopresszon szintje magas, akkor ő, ha valami olyat tapasztal, az bosszankodással lerendezi. Tehát ő férfiasan, agresszívan igyekszik a helyzetet megoldani. Ellenben, amikor lecsökken a férfi hormonszint, akkor azzal, hogy lecsökken, átkerülünk egy másik minőség megélésébe, és női hormonszintünk arányaiba jobban érvényesülnek abban az tekintetben, hogy lecsökkent a férfi. Tehát nem az, hogy több lesz, hanem hogy azzal, hogy a tesztoszteron, meg a női, ami szintén mindannyiunkban megvan, férfiben is van női is, nőiben is van férfi hormon, tehát hogyha lecsökken a tesztoszteron, akkor érvényesül jobban a másik hormon, és már nőként nem fog érvényre juttatni bosszúsággal, bosszankodással, agresszióval, nem fog érvényre juttatni magát, hanem befelé fordul, követősebb, magába roskadósabb. Tehát egy ilyen asszonyi minőséget képvisel, és befelé fordítja a szerv lesz, ez a szerv lesz az, amelyik leképezi majd ezt a konfliktust. Tehát korábban a gyomor, máj, epevezeték, hasnyálmirigyvezeték képezte le azt a szituációt, mondjuk, amiben ő került. Itt viszont már az ellenkező oldal lesz az, és akkor más szerv fog rá reagálni. És akkor jól értem, hogyha akkor indul el egy prostata megnagyobbodás, úgymond szervszaporulat, amikor megoldásba kapcsolt? Sajnos nem. Itt most a mirigyeket érintő területen vagyunk. Az ősi agynak a tudása az, hogy megoldásként, illetve nem jól mondom, konfliktus aktivitás idején segítségként, ez talán jobb, a helyzethez a szöveteket úgy igazítja hozzá, hogy szaporít. És amíg szövetszaporulat van, addig sajnos ő konfliktusban van. És ez nyilvánvalóan méreténél fogva a másik csőrehúgy vezetékre lesz hatással, és annak a működésére meg. Tehát akkor az az aktív szakasz. Az az aktív szakasz, tehát meg kell úton módon találni a konfliktusa okát. Lehet a szervatlaszra tudok hivatkozni, hogy lehet egy olyan konfliktus, hogy valaki, egy ellenkező nemű, befolyásolja az ő érzelemvilágát. Ő most már azon
hát a bosszankodás szó nem jó, mert azt már lefoglaltuk itt ezen az oldalon, de hát azt fájlalja, hogy egy másik nemű, mondjuk épp a felesége, más minőségben áll fel vele szemben, mint amit eddig életesen elmondhatott. Megütközik-e a másik nemnek a viselkedésén? Most már úgy, mint nőies minőségben lévő férfi, lecsökkent tesztoszteron szinttel, ő most máshogy látja a helyzetet, más életrálátással, tapasztalattal közelít, és fájlalja az, hogy az a nő miért nem olyan, mint volt. Hát azért, mert őnek is változott a hormon szintje, és ez eredményez, igen, másfajta viselkedést, hogy esetleg határozottabb lesz egy nő. Már nem akar annyira követős lenni. És ez jó ütközési alap a házastársaknál. Nem fontos, hogy ennyire közel legyen, lehet mondjuk a környezetéből valaki, aki megütközik. Ugyanakkor ez nem csak az életnek az idős kori szakaszában jelentkezhet, hanem hogyha valakinek valamilyen oknál fogva megbillen ez az állapota, tehát kibillen a férfias hormon állapotból, átkerül a befogadó képesség a bal agyféltekébe, akkor nőies megéléssel közelít a helyzetek felé, és lehet, hogy egy ilyen férfi azt látja, hogy úristen, a feleségemmel hogy bánik az apja, vagy a testvére, a sógorom, a férfi. Tehát akkor meg arra lát rá, hogy férfi-nő közötti megütközés. Lehet, hogy nem személy szerint őt érinti, de ezekre érzékenyebben a kapcsolódásokra, kapcsolatokra érzékenyebben reagálhat. Vagy nagyapának lehet az a konfliktusa életkoránál fogva, hogy lesz-e unokám, miért nem sikerül neki. Ez a prostatáknak. Van egy jó kis beszélgetés a VNTV csatornán, a Gelléri Julika a prostata életrajzáról mesél, és ott nagyon szépen összefoglalja, meg nyilván tapasztalt biológikás, pszikológiás, aki ilyen irányból tud még hozzátenni, és azt érdemes megnézni, azt javaslom. Úgyhogy igen, megváltozik a férfiúi minőség, és ettől kezdve más szervek is szóba jönnek, mint amik aktív korban szóba jöhettek volna. Valamit még itt gondoltam, csak nem tudom, hogy mit nem mondtam el, nem áll eszembe. Most így az jutott eszembe, kicsit átfordítom most a női megélésre, vagy igen. Most magamról beszélek, jó. Hogy én meg azt vettem észre, hogy nagyon sok szempontból férfias megéléssel vagyok dolgok iránt. Tehát, hogy a racionális oldalon működik, hogy akkor nem. Tehát, hát mondjuk elég régóta, de nyilván régen történtek konfliktusok, hogy akkor nálam is ilyen átbillenés lehet. igen, hogy... a múlt alkalommal ezt néztük át, hogy akkor a női oldal jobbkezes nőt alapul véve az a történet ilyen nemiséggel kapcsolatos történet volt, vagy füzér volt, és lehet, hogy egy kicsit félreérthetőbb volt, mert ott tényleg egy emberem mondtam végig, itt meg azért próbáltam a mesébe, a történetben különböző szereplőket elővenni, hogy nem kell, hogy minden egyes konfliktus végéig, egy már bőven elég ahhoz, hogy kibillenjünk és a másik oldalra kerüljünk. Ugyanakkor a menopauza idején megváltozó hormonszint, tehát lecsökkenő női hormonok szintje arányaiba érvényre juttatja a férfi hormonszintet. És akkor ettől kezdve már másképp működünk, másképp látunk élethelyzeteket, és kipróbálhatjuk a másik megéléseit. Nem annyira a fészkünk a fontos, hanem a kicsit kiterjedtebb gondolkodásmód lesz jellemző ránk, és ez így van rendjén. Szerencsére a férj is válthat az idő alatt, és akkor ki kell egészíteni egymást, újra kell írni a szerződéseket. Tehát ilyen virtuálisan gondolom, tehát nem ténylegesen. Igen, ez jó, amikor az ember ilyet észrevesz, és akkor rájön, hogy hol tart. És akkor nagyobb értésre, nagyobb összhang,
minden visszaalakuljon. Igen, mert hogyha értelemmel közelítünk el a dologhoz, akkor rájövünk, hogy nem mi lettünk perverzek, mint a pubertáskoron, meg rosszak, meg most gonoszabb vagyok, észreveszem, hogy Jézusom, nem ilyen voltam, hanem hát ez természetes folyamat, tehát ez is a természet rendje, az egyenlítődésnek része. És akkor így el tudom fogadni, és nem csinálok belőle önbecsülés, letörést. Mert az önbecsülés, letörés az lehet olyan, amit viszonyulatom, hogy a másik ügyesebb, gyorsabb, jobb, mondjuk egy férfi esetleg elszenvedhet egy ilyet, hogy most ő kevesebb, mondjuk egy sportteljesítmény esetén, egy versenyszellem esetén elszenved egy ilyet. A viszonyítgat máshoz, de viszonyítgathatom saját magamhoz is, hogy hát én nem ilyen voltam, hát én képes voltam így, meg úgy, meg amúgy, most meg milyen vagyok. És akkor saját magamba is tudom döngetni Ez volt számomra az önbecsülés, letörés pillanata, de én ezt akkor se tudom megcsinálni. Most ezt úgy érted, hogy ez egy blokk, és nem vagy képes túlmenni, vagy pedig ez így... Ez volt, amikor egyedül maradtam. Aha. És ez sokáig. Szóval most kezdek egy kicsit kibírni, de még nem igaz. És a férfiaknál mikor jön be a prostatorák? Na, tehát akkor, amikor a másik nemmel megütközik, olyan értelemben, hogy nem érti, hogy a másik hogy viselkedik, tehát másik nemmel kapcsolatos megélés. Mondjuk ezt úgy szoktuk összefoglalóan néven nevezni, hogy hát mocskosságnak tart valamit, hogy ez miért úgy történik. Nem elsősorban nemiségre gondolok, hanem úgy egyáltalán, hogy tud így viselkedni, miért olyan. Ugye fölmerül benne ez a kérdés, és akkor ezen ütközik, ezen csapódik a DHS ott, hogy egy nő hogy viselkedik azon vele kapcsolatban, vagy környezetében, akkor elkezdhet növeszteni a vonatot. Vagy a másik az, amikor azt nem érti, hogy a családjában a fiatalok miért nem gondolnak már az unokára, hogy ő már ezt annyira szeretné. Tehát valamiféle falatról van szó, ami eddig volt, úgy is nevezzük ezt a mirigyek esetében, ezt a konfliktus típust, hogy falatkonfliktus. Mert Hamner doktor nevezte el így, mert valami, ami nélkül nem élet az élet, vagy amivel együtt már nem élet az élet. Tehát valami nagyon fontos dolog. És a mirigyeink fogják ezt a minőséget érzékelni. Na most ő neki a dűlmirigy, a prostata lesz az, ami kívánja, hogy hát de miért nincs nekem mondjuk unokám, vagy miért nem viselkedik úgy, miért nem olyan kedves, mint volt. Szóval, amivel együtt kell élni, most is nem ilyen volt korábban. És jól értem, hogyha ez az érzelmi konfliktus megoldódik, akkor gyakorlatilag elmúlik ez az úgynevezett ráknak nevezett folyamat? Igen, hát akkor megoldásba kapcsol. De ez 9 hónap itt is befolyás? Nem. Ez hangsúlyozott volt számomra, vagy részemről a szív-koszorúér artéria esetében, hogy fontos az időszak, a 9 hónap. Egyébként van még az új medicinában jelentősége ennek a 9 hónapnak érdekes módon, de itt most azért hangsúlyoztam, hogy ez itt tényleg élet-halál kérdés, hogy 9 hónapon belül van a birtok, veszteség vagy sem, hanem itt most keresünk hozzá képet. Azért nagyszerű az új medicina, mert ez a rendszer, amiről itt a harmadik természettörvényben beszéltem, ez a folyamatábrán alapszik, és segít annak a megértésében vagy felfedezésében, hogy ha tudom, hogy mikor csapódott be a konfliktus,
és mikor sikerült elfogadnom, megnyugodnom, a konfliktusomból kilépnem, akkor ezt az időszakot fel tudom mérni, és azt tudom mondani, hogy ilyenkorra vége lesz. Ha most hosszú ideig volt benne, hónapokig, mondjuk legyen 3 hónap, akkor várhatóan 3 hónap lesz a helyreállítás. Ha ő hamarabb észbe kapott és megnyugodott, mondjuk legyen csak 5 hét, akkor rövidebb lesz. Jó? Tehát itt mondjuk teljesen egyedik. A 9 hónap az a birtok, jó? Az egy speciális. Van még néhány ilyen, csak akkor most nem keverem. Tehát az én rendszerem például sose fog megdolgozni. Ami csoda? Ilyen rendszerem. Viszér. A viszér megint más. Igen. A viszér az egy szintén az érfalaknak az alkalmazkodása ahhoz, hogy én el tudjak mozdulni, és tovább tudjak az életembe áramolni, haladni valami felé, ami... Visszatér. Tessék? És visszatér, és ezért nem. Hát oda-vissza tudunk kapcsolgatni, hogyha erre vagyunk érzékenyek. És a testünk azzal próbál segíteni, hogy jó, hát akkor áramoljon ott, aminek kell, és kitágítja. Nem ugyanaz a történet, mint amit a laphámoknál mondtam, mert itt már az izomzatról van szó, hogy megnyúlik, és lehetővé teszi segítve az áramlást. Tehát az úgy marad, az továbbiakban is azt a célt szolgálja az életem további részébe, hogy ott könnyebben menjen az áramlás, hogy én majd jobban el tudjak mozdulni, ha úgy érzem, hogy akadályoztatva vagyok valamilyen úton, módon az életemben. Ez lehet bármi, párkapcsolat, vagy munka, nem tudom, egyedi. De ezzel együtt kell írni, kész. Igen, de már lezárult. Tehát az most már csak a végeredménye, ami többletbe ott létrejött. Mert van, ami megmarad és úgy van. Ha zavaró, akkor lehet tenni, tehát akkor, amikor lezárul a folyamat, akkor lehet hozzányúlni. Ja. Lehet kenegetni, vagy szeretgetni. Igen, szóval... Szóval ez lenne itt a folyamatábra, amit eddig nem mutattam meg, és ez a rendszer, ha esetleg valakinek még van ingerenciája, kicsit lapozgatni. Jó. Ez a Roberto-féle szervatlasz? Igen, Roberto-féle. Igen, amit itt tudni kell erről, hogy a Hammer doktor, dr. Rike Gert Hammer tudományos táblázat név alatt orvosi latint használva az egészségügyben, az orvoslásban dolgozók számára alkotta meg az ismeretanyagot, és ő tudós ember. És ebből az irányból szeretett volna hatni. Viszont Roberto a saját elváltozása révén került kapcsolatba a tudással, és menekült meg a betegségéből, a vastagbéldaganatból, ami azt a felismerést hozta el számára, hogy ezt jó lenne közérthető nyelvezettel az emberek számára lehetővé tenni, hogy megismerjék, és akkor kidolgozta a bemutatók, tehát előadások bemutatóira alkalmas ilyen diaformátumban az ismeretanyagot, ami aztán idővel könyvé nőtte ki magát, és akkor ebben mi laikusok, akik nem vagyunk orvosok, nem abból a műveltségből származunk, azok is tudunk tájékozódni. Úgyhogy hasonló elven, ahogy a Hammer doktor a szövettípusokhoz besorolva ezeket a színek jelölik, és a szerveket egyenként a funkciójukkal együtt ismertetve találjuk meg azt, hogy melyik folyamat hol tart az elváltozásunkban. És hát akkor ez megnyugtatást is ad az embernek, mert hogyha tudom, hogy megoldás utáni szakaszban vagyok, ráadásul ott még
történhet egy-két érdekesség. Ennek a folyamatábrának van egy kimagasló pontja, amikor már feléhez érkezik a szövet helyreállítás, a megoldás utáni szakasz, a szövet helyreállítás addigi történéseit leteszteli rajtam a testem. Tehát ödémás állapotban, vízes közegben a szövetek helyreállítása megindult, és megnézi, hogy most már bírom-e azt a terhelést azon a szöveten, vagy azt az érzelmet lelkileg, ami engem kibillentett és eredményezte az elváltozást. Tehát, hogyha én itt jól megijedek attól a testi fájdalomtól, görstől, vagy szövettípusonként változó, vagy esetleg még vérzés is tapasztalható. De legyen az csak mondjuk egy herpes, hogy a csodában még vérzik, és most aztán főleg, ha csókolózhatnék ki a támad valakinek, na akkor még el is keseredhet miatt, de mondjuk ez a legkevesebb, hogy egy herpeszt említünk, mert ezt tudjuk, hogy túl szoktuk élni, amikor nem látunk valamit, ami belül történik, és az vérzik, az riasztó tud lenni. Holott a teszt eredménye, hogy esetleg még a vérzés is előáll ebben a félidőben. Fejfájással, görccsel, akár bizonyos szövettípusoknál ájulásig elmehet a dolog. Hogyha ezen túl vagyok és nem éltem meg, és nem estem egy újabb konfliktusba bele, akkor kifuthat a külön program és a helyreállítás a hegesedéssel lezárul. Úgyhogy nagyon érdekes dolgok ezek. igen, és megnyugtató öngyógyításaikra is. az, hogyha az értelemmel közelítek, márpedig én azt gondolom, hogy a mi mai neveltetésünk az értelem közeléből, vagy abból az irányból közelítünk. Iskoláztatásunk, materiális nevelésünk révén szeretünk úgy megérteni dolgokat, megragadni, földhöz agadtattá váltunk, és ez a tudás összekapcsolja azt, ami misztikus, de nem az, mert tulajdonképpen akár akarom, akár nem az érzelmekkel együtt élek, csak hogyha megtanulom azt, hogy ennek hatása van rám, akkor hamarabb be tudok avatkozni, és azt tudom mondani, hogy na jó, akkor ez egy 2 óra hossza volt, ennyi. Nem akarom, hogy ebből nagyobb elváltozásom legyen, és ilyen nagyon fájdalmakkal kelljen majd helyreállítani, lenyelni a fekete levest. Szóval, hogyha megtanulom azt, hogy figyeljek, akkor hamarabb leszedem magam a konfliktusokról, és a becsapódást követően, akkor érzem, hogy kattogok rajta, és már csak csőlátásra egy dologra tudok koncentrálni, akkor rávezet ez a tudás arra, hogy ne pusztítsam magam. Úgyhogy egy idő után nagyon hasznos tud lenni, amikor már néhányat megtapasztaltam, vagy olyanokra visszaemlékeztem, ami tényleg nálam is volt, vagy az én családomban is volt. Tehát itt be tudom igazolni, nem kell ehhez semmiféle más kísérlet, a saját életem a tanulságra.